Valahányszor idejövök, olyan, mintha egy kicsit kiszakadnék a mindennapokból. Sokat sétáltam ezekben az utcákban, figyeltem az embereket, fotóztam, és közben mindig volt valami a levegőben, valami nehezen megfogható, egyfajta hangulat, illatok, arcok, történetek. Ez a hely több annál, mint amit elsőre látunk. A városok képe folyamatosan változik, eltűnnek dolgok, újak épülnek, de vannak épületek, amelyek még ma is itt állnak, és ilyenkor mindig ugyanaz a kérdés tér vissza. Mi történhetett itt? Mit láttak ezek az ablakok? Mit jelentettek ezek az épületek azoknak, akik egykor itt éltek? Mert ez a város nem csak egy város, hanem egy emlékezet. Eger. Mi lenne, ha ezek a téglák mesélni tudnának? Ha a téglák nem is, akkor most mesélünk mi. És akkor az utca végén megálltam, egy emléktábla előtt. De vajon ki volt ő? Ez a kérdés vezetett el az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem Titel Pál könyvtárába, ahol Gál Tibor főigazgató helyettes segített elindulni ezen az időutazáson. Hogy megértsük, ki volt valójában dr. Hibai Károly, és mit jelent az ő történetem a számunkra, ebben dr. Szuromi Rita történész volt a segítségem. Dr. Hibai Károlyt Egerben mindenki a szegények orvosaként ismeri. Ő egy olyan doktor volt, aki csak 2 évig praktizált Egerben, de ez alatt a 2 év alatt olyan emberbaráti magatartást tanúsított, ami tulajdonképpen elég volt ahhoz, hogy az ő halhatatlansága és az ő legendája megszülessen. Hát ez a legendához hozzájárult a nagyon korai és tragikus halála. Ő egy kiütéses tifuszban szenvedő beteget vizsgált, amikor ő maga is elkapta a betegséget, tehát tulajdonképpen a gyógyítóhivatásnak az áldozata lett. Maga a család is nagyon legendás Egerben, hiszen a Dobótéren álló Kígyó patikát működtette az édesapja, tehát egy köztiszteletben álló családról van szó. Ugye amikor Hibai Károly meghal 2 év házasság után, akkor ugye el tudjuk képzelni azt a traumát, hogy végülis egy fiatal házasság, egy fiatal asszony veszíti el a férjét, és ő tudja azt, hogy ő úgy fogja felnevelni a gyermekét, hogy neki úgy kell az apját és az apja családját megismertetni, hogy személyesen nem ismerhette az édesapát. Ezért minden olyan tárgy, a legkisebb dokumentum, képes levelezőlap, egy harctérről megőrzött virág is jelentőséget kapott a család történetében, és tulajdonképpen ezek voltak azok a tárgyak, amelyek a kisgyermeknek formálták a jellemét, illetve az apjához való kötődését erősítették. Ő alapvetően orvosi szakvizsgát szerzett, mikor visszatért a háborúból Budapestre, és ezért, amikor Egerben hazatér, akkor a Szent Vince Kórház nőorvosa lesz, tehát kifejezetten terhes anyáknak a gondozását, szülések segítését, csecsemőgondozást választ a szakterületének. A ma Dobótér néven ismert tér volt abban az időben a városi piac, tehát itt egy óriási nyüzsgő élet folyt reggelente, és hát ennek a piacnak az egyik sarkán állt a Kígyó patika, ami ma is ugyanitt található, és néhány lépéssel szemben pedig Hibai Károlynak a bérelt háza. Tehát apát és fiát néhány lépés választotta el. Ez különösen azért volt jelentős, mert napi szoros kapcsolatban álltak egymással, tehát a gyógyító tevékenységgel kapcsolatban is feltételezzük, hogy azért folyamatosan konzultálhatott apa és fia. Kettőjük között egyébként volt egy megállapodás, ez a sokak által ismert NS non-solvens feliratú recept, tehát hogyha Hibai
György a patikában egy NS feliratú receptet látott a fiától, akkor ez azt jelentette, hogy a betegnek ingyen adta ki a gyógyszert, hiszen az egy szegényes, rászoruló beteg volt, akinek már nem lett volna pénze megfizetni az orvosságot. És hát a családban maradt egy nagyon szomorú történet arról, hogy amikor Hibai Károly meghalt, akkor az apja egy nagy köteg NS feliratú receptet mutatott fel, és azt mondta, hogy ennyi maradt a fiamból. Tehát ez a rengeteg jó szándékú segítésképpen kiadott NS non-solvens feliratú recept. Nagyon gyakran az özvegy visszaemlékezése szerint szinte nem volt olyan este vagy éjszaka, hogy a doktort ne hívták volna ki a helyszínre betegekhez, és ő minden este fogta magát, elment, ha hívták, ment és gyógyított, és ugye ebben az időszakban Eger különböző hóstyákból állt, ezek a külső városrészek voltak, ahol a városi szegények, földművesek, iparosok, kofák, kereskedők éltek, tehát nem a reprezentatív belvárosban kell gondolkodni, hanem a külső szegény negyedekben. És Hibai doktor ezekre a helyekre is gondolkodás nélkül kiment, hogyha gyógyítani kellett. Ugye elsősorban ezek a hóstyai betegek kapták meg ezeket a bizonyos NS feliratú recepteket, hiszen Hibai doktor tudta, hogyha egy betegnek, egy szegény betegnek ki kell váltani a receptjét, akkor másnap lehet, hogy tüzelőre nem lesz neki, vagy élelemre nem lesz neki, tehát ezzel próbált könnyíteni a betegeknek a sorsán, sőt maradt olyan történet is, hogy amikor elment Hibai doktor a beteg ágyától, akkor a beteg apró pénzt talált a párnája alá dugva, tehát ő maga próbált egy kis segítséget adni az ápolt betegének. Ezt a fajta emberbarátságot hosszú-hosszú időn keresztül emlegették Hibai Károly kapcsán. Egy nagyon érdekes levél maradt meg a hagyatékban, amikor az özvegytől egy hóstjabeli szegény asszony azt kérte, hogy küldjön Hibai Károlyról neki egy fényképet, mert ő szeretné a szeretett doktornak eltenni az arcképét, hogy továbbra is velük maradhasson. Az történt korábban, hogy a hóstjai beteg kihívta a doktort, és hát a doktor leült az édesapának az ágya szélére, elbeszélgetett vele, az apuka megkínálta egy kupica pálinkával, és Hibai doktor mondta, hogy iszok jó öreg az egészségedre. És hát ivott egy kupica pálinkát a beteggel, beteg megnyugodott, tehát ugye ez nagyon jó rámutat arra, hogy az orvosnak nem csak a testi panaszokat kell gyógyítani, hanem nagyon sokszor a mentális gondozás is az orvos feladata, tehát ő a betegekhez is úgy állt hozzá, hogy nem csupán a testi panaszokat, hanem azért emberséggel a lelki gondjain is próbált egy kicsit enyhíteni. Hibai doktor nem csak nőorvos volt, hanem ugye belgyógyász szakorvos is, és a Szent Vince kórházban gyógyított. 1924 tavaszán egy nagyon elhanyagolt állapotú asszony ment be hozzá, akit Hibai doktor egy sötét és rosszul megvilágított kórteremben vizsgált meg. És az asszony kiütéses tifuszban szenvedett, és azt ugye tudjuk, hogy a kiütéses tifusznak a hordozója a tető. És Hibai doktor ebben a rosszul megvilágított teremben nem látta, hogy egy tető az ő testére is átmászott, és megcsípte. És néhány nap múlva már szembesült a tünetekkel. Ugye a tifusznak az egyik jellegzetessége, hogy nagyon hektikus a betegségnek a lefolyása. Egyik nap kicsit jobban van, másik nap felszökik a láza, utána megint a javulásnak a jelei láthatók. Tehát körülbelül 10 napig tartott ez az állapot, amikor Hibai doktor is küzdött a saját betegségével, és amikor már ugye érezte, hogy nem tud majd bemenni dolgozni, akkor a saját rendelőjének az ajtajára kiakasztott egy cédulát, beteg vagyok, pár napig nem rendelek. És tulajdonképpen ez volt az utolsó üzenete a betegek felé. A betegség végül 10 napos lefolyású volt, és hát ahogy Hibai doktor kirakta ezt a kis cédulát az ajtajára, onnantól kezdve futótűzként terjedt a városban, hogy Hibai doktor beteg, és az utcán az emberek már nem a szokásos agyonistennel köszöntek, hanem szinte az volt az első kérdésük, hogy tud-e valamit Hibai doktorról, hogy van Hibai orvos, és a megyei napilap is szinte naponta foglalkozott Hibai doktornak az állapotával. Tehát az egriek felekezettől, társadalmi hozzátartozástól, vallási életkorbeli különbségektől függetlenül olyan összetartozást mutattak ezekben a napokban, hogy tulajdonképpen egy emberként imádkoztak a doktoruknak a gyógyulásáért.
Este 7:30 halt meg Hibai doktor, és nagyon gyorsan intézték a temetést, 2 nap alatt eltemették. Ennek ugye az volt az oka, hogy egy fertőző betegségben halt meg. Egyébként akkora tömeget vártak a 60-i temetőben lévő gyászszertartásra, hogy még az aznapi foci meccset is 1 órával későbbre kellett tenni, mert hogy a város egy emberként igyekezett Hibai doktornak a ravatalához. És hát tulajdonképpen a 60-i temetőben lévő sírja az a mai napig szinte zarándokhely, hiszen aki elmegy ott azon a szakaszon, biztos, hogy egy gyertyát vagy egy mécses gyújt Hibai Károly emlékére, hiszen ő az az orvos, akinek az emléke 100 év elteltéből is ugyanolyan élő maradt itt közöttünk, mint halála időszakában. Ugye utca is, óvoda is viseli a nevét, emléktáblát is avattak a lakásának a sarkán, illetve egy hibai emlékgyűrűt is alapítottak a fiatal orvosoknak a díjazása érdekében, tehát Hibai Károly hagyatéka a mai napig is élő a városban. A hagyatékot a család felajánlotta az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem Tittel-Pál könyvtárának, így a Hibai Károly életéről, történetéről szóló források azok bekerültek az egyetemnek a könyvtárába, ami számunkra történészek számára azért is külön öröm, mert ezáltal kutathatóvá válik a hagyaték. Gyógyítani nem annyit jelent, hogy a testi problémákat orvosoljuk medicinákkal. Nagyon sokszor az emberség, a hozzáállás, az empátia, emberként kezelni, nézni a másikat. Véleményem szerint itt kezdődik a gyógyításnak az alapja, és ez volt Hibai doktornak az a titka, ami után 100 év múlva is tiszteli őt a város.